Figyelem, figyelem, közhírét tétetik, a farsangi ünnep most elkezdődik. Ide gyűjjön apraja nagyja, aki a maskarákat látni akarja. Aki itt van, haza ne menjen, aki nincs is, az is megjelenjen. Kedves gyerekek, kedves szülők, kedves vendégeink! Sok szeretettel köszöntünk mindenkit a mai farsangi mulatságon. Ez az időszak a vidámságról, a nevetésről és a színes jelmezekről szól, ahol egy kis időre bárkiből lehet királylány. Vagy szuperhős, vagy akár egy mókás bohóc. Kívánjuk, hogy mindenki érezze jól magát, töltsük meg ezt a délutánt jó kedvel, zenével és sok-sok mosollyal. Kezdődjön hát a farsangi mulatság! A következő műsorszámban a tükörjátékra hív bennünket. Vajon ki vezeti a mozdulatot és ki követi? Óvisaink most megmutatják, milyen ügyesen figyelnek egymásra, és hogyan születik meg a harmónia egy-egy mosolyból és mozdulatból. Fogadják őket szeretettel és nagy tapssal! Megfogja az orromat, ha nézegetem magam jó sokat,
végság legyen. Farsangban most ne feledd el, maskarádat fürgén vedd fel. Szól a duda, szedd a lábad, perdülj, fordulj, fürgén járjad. Rippenjen a pörgős szoknya, a nadrág is víggal ropja. Dobbanjon a bundás bakancs, végság legyen ez a parancs. Most mindenki készítse a szurkolói hangulatot, mert a következő produkcióban nem akárkik lépnek pályára. Nem kell bíró, nem kell les, de lesz ritmikus mozgás, igazi világbajnoki hangulat. A gyerekek focistává változnak, és megmutatják, hogyan lehet egyszerre gólt rúgni és táncolni. Felkészülni a tapsra, indul a meccs és a táncparkett is. Jöjjenek a legmenőbb akai táncoló focisták! Choosing your battle, pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, cause this is Africa. Tamina, mina, eh, eh. This time for Africa. Listen to your God, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, y vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed them, this is your moment, no hesitation. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. Tamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. Anawa, ah, ah. Tamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. I'm well on my journey, biggie, biggie, mama, one A to Z. My sister's all on my journey, biggie, biggie, mama, from east to west. My tea, waka, waka, my waka, waka, my Sing this is summer, Zimbabwe, 'cause this is Africa. Tamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. Anawa, ah, ah. Tamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. Jungle, eh, eh. Jungle, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. Anawa, ah, ah. Jungle, eh, eh. Jungle, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. Anawa, ah, ah. This time for Africa. This time for Africa. We're all Africa. We're all Africa. Gyakran elmondok egy verset. Szeres Péter, gyerekvers.
Műanyag autók száguldoznak a szőnyegen, én még gyerek vagyok, nincsen semmi szőrzetem. Gyerek vagyok még, vízfejű Big Fitz, kurta lábaimtól nem megy a bukfenc. Én meg gyerek vagyok, a felnőttek meg magasok, a nők azok hölgyek, a férfiak meg pososok. Gyerek vagyok még, csenevész kölyök, a bicepsem alól még nem nőtt ki könyök. Köszönöm szépen! Sziasztok! Valla piroska, csodát láttam, februárban fuvát láttam, azt sem tudom, hogy hol jártam. Hercegek és király-lányok, tündérek és zöld sákányok. Törték és az óriások, vitézek és boszorkányok. Mindegy helyen mulattak, ettek, ittak, táncoltak, voltak furcsa szerzetek, pókemberek, Batmanek. Mindenféle állatok, csuda dolgok, hobakok. Fordult velem a világ, kilátott már ilyen csodát. Elém perdül egy kis medve. Nevetve kérdezi, ugye tudod, hogy ma farsang van? Szóljon hát a zeneborúja. Perdülfordul, táncoljunk, ha elfáradunk, fánkot eszünk. Következzen két igazi nagyágyú a színpadon, akiknek nem csak a lábuk, hanem a szájuk is gyorsabban jár. Ők azok a lepcseszájú öreglányok, akik garantáltan felrázzák a közönséget, mert ahol megjelennek, ott csend biztosan nem lesz. Készüljenek a nevetésre, jön a két szókimondó akai díva. Jócsám! Jaj! Istenem! Hanna Bösi, ma milyen baj? Jaj, képzeld el! Kaptam az unokámtól egy házőrző kutyát. Aztán 3 napja próbálok hazamenni. képzeld el, a múltkor megbüntetett a rendőr, még pontokat is kaptam. Hát ezt te mit mondod? Mire valók azok a pontok? Hát azt mondta, ha öleget összegyűjtök, vehetek magamnak egy biciklit. De hallom, Bösi, már az 5. gyalogost ütötted el, mióta megvan a jogosítványod. Mi? Mennyi a megengedett? Képzeld el, Bösi, minap ülök a kocsmába, azt mit látom? Na mi? Hát ez a kelekótya Sanyi sörrel vette be a viagrát, azóta merev részeg. Te Bösi, aztán képzeld el, mit olvastam a minap. Na? A statisztikák szerint az emberek 99-szer hancúroznak egy évben. Hűha, akkor elég vad decemberem lesz. Ebből jut eszembe. A minap az uram olyan szomorú volt, még meg is kérdeztem tőle, hogy mi a baj. Aztán mit mondott? Hát azt mondta, hogy az a baja, hogy 2 hónapja már nem volt semmi entyem-pentyem. Aztán erre te mit mondtál? Hát azt mondtam neki, hogy jobban teszi, ha csak a maga nevébe beszél. Jaj, Bözsikém, én néha úgy érzem, csúnya vagyok. Ne mondj ilyet. De hogy ránézek, rájövök, lehetne ettől sokkal rosszabb is. Te Jócsán, te mit veszel az uradnak karácsonyra? Hát én semmit, hát itt vagyok neki én, ha minden megvan.
Igaz, nagy kincs vagy. És te, Bözsi, mit kértél a Jézuskától? Én-e? 2 dolgot kértem tőle. Vastag pénztárcát, vékony derekot. Hát nem összekevertem már megint. Na hallod! Te, Bözsi, és te tudtad, hogy azt mondják, hogy a cipőt csak délután szabad venni, mert addigra bereged az ember lába? Akkor férfiasan nem itt mikor kell venni. Ebből jut eszembe. Ez a gyerek minden áron nősülni akar. Azt mondja, édesapám, édesanyám, beszéljük meg. Én el akarom venni a bótos marcsát. Jézusom! Azt mondja neki az uram, azt aztán fiam ugyan nem, mert az tőlem van. Azt mondja neki a fiam, jól van édesapám, akkor elveszem a kocsmáros böskét. Azt mondja neki a fiam, az uram, azt fiam aztán biztos nem, mert az is tőlem van. Atya a világ! Hát, gondolhatod, nem bírtam szó nélkül, és közbeszóltam. Tudod mit, fiam? Amelyiket akarod, azt veszed el, mert te se apád túlvaló vagy. Júcsán, ebből jut eszembe. Téged nem szomorít el, hogy mi mind házasságban élünk, te meg nem? Hát elszomorít, hát de nem tudok rajtatok segíteni. Te, Bözsi, és azt tudod, hogy mi a jó házasság titka? Azt mondják, legalább 3 hancúr hetente, de abból legalább egy az uraddal legyen. És azt tudod, hogy mi a jó fogyás titka? Hát a sebb tapasz. Hát hova ragasszam? Hova, hát a szádra. De tudok ettől jobbat is, csak azokon a napokon, amikor van entyem-pentyem, az uraddal csak akkor lehet lenni. Jaj, Istenem, akkor mi itt mind éhen döglünk. Én úgy tudom, hogy te mindig diétázol. Én-e? Egyfolytában. Csak 4 tojást eszem minden nap. Főttet vagy süttet? Hát Kinder. Na dolgozzunk egy kicsit, Júcsám. Na figyelj. Nyomd meg, hogy nedves legyen. Aztán szív meg jól, hogy kiegyenesedjen. Aztán dugd bele a lyukba. Na, így kell befőzni a tűbe a cérnát. Ja. Most kiderül, hogy a kánkán nem is korkérdése, hanem a bátorságé és a jókedvé. Következzenek azok, akik bebizonyítják, hogy ha szoknya még tud pörögni, a láb még emelkedik, és a jókedvnek nincs korhatára. Készüljenek fel a tapsra, a nevetésre és egy kis francia hangulatra.
szinte minden gyerek ismer. Hófehérke, ismeri a hófehérkét bárki? Mindenki. Héttörpe, az is megvan. Csak a mese hűsége van egy kicsit szabadságon. Készüljenek fel nevetésre, mókára, és arra, hogy ez a mese most nem altatni fog, hanem felébreszteni. Fogadják nagy tapssal a szülők előadását. Hófehérke és a héttörpe kicsit másképpen. Egyszer volt, hol nem volt, élt egyszer egy király, gyönyörű szép felesége és még gyönyörűbb leánya. Alapástrom színű selymes bőre miatt Hófehérkének hívták. Sajnos a király boldogsága nem tartott sokáig, mert a királynő meghalt. Sírt a király, sírt a királylány, sírt az egész palota, de a király hamar megvigasztalódott. Elvette a szomszéd király koraszülött 13. gyerhibás lányát. Azonban csak a király boldog, a kedves kis királylány nem. A királynő ugyanis hamar kimutatta fogafehérjét. Mivel a királynő nagyon hiú volt, irigyelte Hófehérke szépségét, amikor csak tehette, rosszul bánt vele. Mivel kétudás nem fér meg egy csátában, a gonosz mostoha úgy döntött, elteszi Hófehérkét láb alól, magához hívatta az udvari vadászt. Megkérte, hogy vigye ki Hófehérkét az erdőbe, de... Engedj
vadász végül megsajnálta Hófehérkét, nem ölte meg, de otthagyta a sűrű sötét erdőben. Közepében járok, egyszer majd rád találok, csillagom vezet, én utánad megyek. Erdő közepében járok, egyszer majd rád találok, csillagom vezet, én utánad megyek. Hófehérke egy icipiciri házikót pillantott meg, mivel senkit nem látott, bemerészkedett. A fáradtság hamar ágynak döntötte, közben besötétedett, és készülöttek hazafelé a házikó tulajdonosai. Észrevették, hogy a házikó ajtaja tárva nyitva van, odabenn egy bombanő alszik. A törpéknek nagyon megtetszett Hófehérke, miután megismerték szomorú történetét, befogadták. Mindnyájan elfáradtak, először Hófehérke aludt el. Aztán a törpék is ágynak estek. Közben a palotában a királynő nyugodt lelkiismerettel cicomászkodott. A mindentudó tükre elárulta neki, hogy nagyon mérges lett, és azonnal hozzálátott a bosszú forralásához.
Elköszöntött a reggel a törpékházában. Jó reggelt kívánok! Ébredni kéne már! Érj hozzám! Nem várok holnapig! Nem várok félhotig! Kaptam már eleget! Törpék elköszöntek Hófehérkétől. És még minden nap elindultak a bányába dolgozni. 16 tonda, fekete szél, 16 tonnát rasszél, mennyi a vér, meghalni kéne, de nem lehet, a vállalat megengedi. A gyönyörű királylány először idegenül érezte magát új otthonába, de hamarosan beletanult a házvezetőnői szerepbe. Kelet felől nagy vihar közeledett, a bosszú szomjas királynő. Odaérvén a házikóhoz, meglátta a szorgoskodó Hófehérkét, és megkérdezte. Hófehérke megörült a látogatónak, mert nagyon egyedül érezte magát. Kérlek téged, járj velem egy rock'n'roll, Hóban hagyd a főzést, a rádióban Rocky szól. Mutasd meg, hogy jártátok, gyere velem, látsz velem. Mindketten nagyon kifulladtak. Az öreg asszony javasolta, hogy vércukorszintjük emelése érdekében egyenek valamit. Az öreg anyónak álcázott gonosz mostoha megkínálta Hófehérkét egy kis ciánkáris almával. Beesteledett, a törpék mit sem sejtve jöttek hazafelé. A munkának vége, kijössz a gyárból egy bockától, előtt vagy egy hátod, egy részeg faszon, kezed után nyúl, nem tudod miért, de jól belerossz, de elfogod, a türelmed már, mert egy szabad a szó, szabad a tár. 100 éve várik, magas volt a jó, akkor miért ér, kötelet adott. Hamarosan felfedezték újdonsült lakótások tetemét, egyszerűen képtelenek voltak elhinni, hogy meghalt. Most mindig pontosan engedelem, hadd menjen. Szaladjon ki felébe, nem gondoltam egyetlen. Nem vagy itt jó helyen, nem vagy való nekem. Villámlik, nem dörög, ez tényleg szerelem. A törpék éppen felrevatalozták Hófehérkét, amikor meglátták a szomszéd király éppen arra lovagló fiát. Numero király,
meglátta Hófehérkét, azonnal beleszeretett. Kicsi lány, ó, szia, hello, látjuk össze mindkét. Kicsi Lego, ó, na figyelj már, mondok én szitu, de lány, éppen fiú, na nézzük. Oda vagyok magáé, a fekete hajáé, egyetlen egy szabályé, te mosolyáé. Ő vagyok király, ő vagyok király, ő vagyok király. A gonosz királynő ezt meglátta, nem bírta tovább. Szélütéssel egybekötött szívinfarktus kapott. Most már semmi akadály nem volt a törpék, Hófehérke és a királyfi boldogságának. Azért a legszebb kincsem, ne tanítsd, ne a járását, ne a szívőinek a ringását. Századért nem adnám, századért nem adnám, ne tanítsd, ne a járását, ne a szívőinek a ringását. Századért nem adnám, századért nem adnám. Napolok valami utcán, félez megy a forog egyszer várja, hívom
Köszönjük szépen ezt a fergeteges műsort mindenkinek. Akkor elkészültek a jelmezeseik, mindenkinek sikerült felölteni a jelmezt, és akkor mondanám is, amit következne. Az egyes jelmezbe a TikTok jön. A kettes sorszámmal érkezik a pohár királynője, a kalcium koronázatlan bajnoka, a tejkoholista. Hédi vagyok, tegyárban dolgozok, és azt mondta a főnököm, te Hédi nem dolgozol rendesen, nyomd azt a gombot a bal kezedben is. Hédi vagyok, tegyárban dolgozok, és azt mondta a főnököm, te Hédi nem. A hármas sorszám a családi frontvonulás. A négyes sorszám a creeper. Az ötös sorszámú a jelzőlámpa. A hatos sorszámmal következik egy horrorbohóc. A hetes sorszám Judy Hop Nyuszi és Nick White róka. Nyolcas sorszám a rendőr. A kilences, a kilences sorszámmal Gimmerboy. Tízes sorszám Ender sárkány. A 11-es sorszámmal a torony legfényesebb csillaga a ragyogó hajú hercegnő, Aranyhaj. A 12-es sorszámmal már itt is van az árnyék, aki hangtalanul érkezik, a titokzatos ninja.
13-as sorszámmal Hastáncos kívánok. 14-essel a csizmák dobognak, kalap a magasban, itt jön a magnyulat csillaga, Kágőr, azaz a tehervízlány. A 16-os sorszámmal most egy család mutatja meg, milyen üzenetet hordoz a 2026-os év. Itt a jósnő, aki a jövő titkait mutatja. A ló, mert kínai horoszkóp szerint most a lóéve köszöntött ránk, ami lendületet és kitartást jelképez. Az olimpia, amely az összefogásról és a küzdeni tudásról szól. És a katona, aki erőt és a béke fontosságát idézi meg egy kihívásokkal teli világban. És most a lófinkból megszületik előttünk maga a 2026-os év. Fogadják őket szeretettel! A 16-os sorszámmal a pillangó következik. És végül, de nem utolsó sorban, 17-essel a cicalán. Jó, most megkérlek benneteket, hogy még egyszer egyesével menjetek sorba, hogy a zsűri lássa a számotokat és tudjon zsűrizni. Úgyhogy megkérlek benneteket, hogy induljatok el egyesével, és itt álljatok meg egy pillanatra, hogy lássák a sorszámaitokat. Reméljük, hogy nem sokára megszületik a zsűri döntése, és akkor eredményt fogunk hirdetni, úgyhogy egy kicsit akkor szünetet tartunk megint, ameddig meg lesz az eredmény. Nagyon nehéz volt a zsűri döntése, minden jelent nagyon-nagyon jó volt, de mégis valahogy dönteniük kellett. Így az a döntés született, hogy a külön díjat, tehát szavaztak egy külön díjat is, ami a 2026-os év nyert. Tehát a külön díjas a 2026-os év. A harmadik helyen végzett
TikTok. TikTok. A második helyezett a telekomolista. Gratulálunk! Ügyesek voltatok nagyon. Az első helyen végzett a családi frontvonalas. Gratulálunk neki! Mindenki nagyon ügyes volt, nagyon jók voltak a jelenetek. Most szeretném ide kérni a színpadra azokat a gyerekeket, akik szerepeltek a műsorban. Iskolások, óvisok, megajándékozzuk őket egy kis csokoládéval. És most akkor kérem a jeleneteseket, akik megjelennek volt, hogy akkor ők is jönnek ezen a színpadra, és őket is megajándékozzuk. És őket is.
Én gyorsan felsorolnám, hogy kiknek köszönjük meg, hogy ilyen sok tombolát ki tudtunk sorsolni. Tehát nyilván az utasányokat a Tatai Tamás Fény, Golf és Társa, Jászai Mari Színház, a Veszprémi Állatkert, a Cinema City, Komáromi Lovasz Színház, a Van Veszprém, Májva Panika Súr, Puskás Akadémia, az Akai Vegyesbolt, Sogorka Alexandra egyéni vállalkozók, Leota Tibor, Tóth Mihály, Kismeritta, Varga Éva, Petromá Mihály egyéni vállalkozók, a Szerbakáért Egyesületnek. A tortákat köszönjük szépen Balogh Marikának, Fosszer Zsuzsannának, Katica Bernadettek és Werner Andrának. Úgyhogy is köszönjük szépen mindenkinek, aki bármit segített és bármit felajánlott, hogy ez ilyen jól színvonal lehessen.